A mai sajtótájékoztató témája 100 kérdés Matolcsy Györgyhöz. A Magyar Szocialista Párt frakciója 100 kérdést intézett a nemzetgazdasági miniszter úrhoz. Azzal a céllal, hogy világossá váljék, hogy ma Magyarországon a másfél éve meghirdetett gazdasági szabadságharcnak valójában csak társadalmi vesztesei vannak, és bizonyos szűk réteg pedig gazdaságilag és egzisztenciálisan is nyertese ennek a helyzetnek. A lakosság terhei az elmúlt másfél évben folyamatosan nőttek, megszorítás hátában, bárhogy is nevezi ezt a jelenlegi kormányzati kommunikáció, az ígért és a várt eredmények viszont elmaradnak. Nem látni semmit a 4%-os gazdasági növekedésből, nem indultak el a devizahiteleseknek az érdemi megsegítését szolgáló kormányzati programok, csökken Magyarországon a nemzetközi gazdasági potenciálnak a megítélése, a kockázati felár nő, tehát világosan kimondható, hogy Orbán Viktor jobb keze és az általa meghirdetett gazdasági szabadságharc elbukott. Itt zárójelben szeretném bár elég éllel megjegyezni, hogy az érdekes, hogy éppen a mai napon zajlanak tárgyalások az IMF és a kormány között. Itt próbáltam néhány idézetet összegyűjteni az elmúlt 2-3 évből, hogy hogyan és miképpen vélekedett az akkori ellenzéki, majd 2010-től kormányzó párt, a Nemzetközi Valuta Alap, az Európai Bank és mások országunkat segítő, értelemszerűen vele együtt elvárásokat is megfogalmazó szándékairól. Ma, ha jól értem a kommunikációt, a híreket, akkor a önkormányzati adóssággal kapcsolatban tárgyal az IMF-fel a kormány. Fontos lenne tudni, hogy miért és miről zajlik a tárgyalás. Szeretnénk megkérdezni a kormányt, hogy adjon tájékoztatást ne csak a országgyűlésben, hanem a társadalom előtt, hogy az eddigi gazdaságfilozófiájának a bukásaként értékeli ezt a helyzetet, hiszen a Európában zajló gazdasági válság eltérő mértékben érint országokat, és világosan kell látni, hogy a visegrádi négyek közül Magyarország helyzete eltér az összes többitől, tehát már nem önmagában az euró válsága, vagy az eurózóna válsága, hanem már a magyar gazdaság úgymond eddigi politikának a válsága is világosan látszott. A 100 kérdés között néhányat kiemelnék, amely fontos, hiszen éle volt a gazdaságpolitikai programjának a kormányzatnak. Az oktatás kérdésében kérdést tettünk föl a nemzetgazdasági miniszterhez, bár nem az ő témája, de az igen, hogyha a debreceni futballstadionra jut annyi pénz, akkor miért nem jut a magyar közoktatásra? Ki fizeti meg az önkormányzatok kötvénykibocsátását, hiszen világosan látszik, hogy ahogyan a megyei közgyűlések adósságállományát látva egy 180 milliárd forintnyi összegről beszélünk, ez az önkormányzatok, a települési önkormányzatok esetében, ez közel egyes becslések szerint 900 illetve 1000 milliárd forint között van. Miből lesz adósságtörlesztés Magyarországon, és hogyan és miképpen fog kinézni 2012-ben a ma várhatóan benyújtott adótörvények alapján, például az önkormányzatok iparűzési adójának a mértéke, hogyan tudnak a jövőben az önkormányzatok gazdálkodni azzal a gazdasági potenciából származó bevételekkel, amelyeket az elmúlt 20 év önkormányzatisága alapján tudtak működtetni, és 2012-ben pedig, hát látható módon nem az a hagyományos rendszer lesz érvényben, ami az elmúlt 20 évben. Van-e a devizahiteleseknek további mentőcsomagja? Erre kérdeztünk rá. Az világosan látszik, hogy az ígéretekkel szemben az elmúlt másfél évben olyan lépés, amely mindazokat, akik érdemben és valójában bajba jutottak, ez az elmúlt fél évben 124 ezerrel nőtt azok száma, akik 90 napon túllévő köztartozásokkal rendelkeznek. Ezeknek eddig egyetlen egy intézkedés nem tudott segítséget nyújtani. Az az eszközkezelő pedig, amiről a kormányzat kommunikációja beszél, az a valóságban ajánlom önöknek, hogy érdemes a kormányzati kapura fölmenni, vagy érdemes bemenni bármely kormányhivatalba és megkérdezni, hogy akkor önök szeretnének eszközkezelő rendszerébe bekapcsolódni.
tudni, milyen feltételekkel, hogyan lehet, akkor azt fogják tapasztalni, hogy senki nem tud semmit. Tehát ez az a dolog, amiről csak beszélünk, de nincsen valóság alapja, nincsenek konkrét lépések, amelyek az eszközkezelő részéről segítséget nyújtanának a bajba jutottakon. Minden eddigi döntés azoknak segít, azon keveseknek, akiknek van lehetőségük arra, hogy végtörlesszenek, akik átütemezzék a hiteleiket, azokon, akik már bajba jutottak, azokon nem segít. És ide kötődik a másik kérdéskör, ez pedig a munkahelyteremtéssel van kapcsolatban. Világosan látszik, hogy akinek nincs munkája, az nem tudja törleszteni a hiteleit, és a kormány azt ígérte, hogy a következő 10 évben 1 millió munkahely fog létrejönni. Ha én most nem akarok ebbe egyfajta átlagszámítást végezni, inkább azt mondanám, hogy az eddigi gazdaságpolitikának az eredménye az munkahelyek megszűnése, csökkenő bérek a társadalom döntő többségében, és ehhez képest növekvő árak vannak, és növekvő hiteltörlesztő részletek. Ezekre kérdeztünk rá, amelyek válaszából kiderült, hogy a jelenlegi gazdaságpolitikája a kormányzatnak nem képes azon társadalmi problémáknak a kezelésére, amelyek lehetővé tennék, hogy a belső fogyasztásban, akár pedig a termelésben egy intenzívebb szakaszba érkezzen Magyarország, márpedig a 2010-ben a 2008-as gazdasági válságot követően erre minden esélye megvolt Magyarországnak. Tehát e tekintetben úgymond visszafordult az ország, és nem a további pályáján haladt.